Sziasztok, Réka vagyok, és hoztam nektek ismét egy technikát, nagyon mutatós szerintem, és viszonylag egyszerű. Dragon Skin vagy Dragon Scale Crackle effektként találtok róla több videót a YouTube-on. Ez a pohár alátétszet nekem nagyon tetszik, a pálvat tollának a mintázatára emlékeztet, és szerintem nagyon mutatós lett. Ezúttal egy magas viszkozitású gyantát használtam a Dipontól, a Design Flow B-t, illetve a Luminacast A-t. A Diponttól használtam még mikaporokat, az egyik egy szép aranyszín, a másik pedig egy Chameleon Pigment, Bora Bora Oceán névre hallgat. Az Octopus Resining-től használtam a következőt Smurf színben, illetve amit már megszokhattatok tőlem, a Craftsman Store Ultramarine színét. Ez a technika egyébként bármilyen viszkozitású gyantával tökéletesen tud működni, úgyhogy bármilyen gyantával, ami van otthon nektek, belekezdhettek bátran. Kimértem ugye az A és B komponensemet, 300 g-ot használtam összesen ehhez a 4 alátéthez. Azt látjátok a videóban, hogy ha egy kicsit túlfolyik nekem, akkor nem esek pánikba, hanem rátöltök még arányosan megfelelő mennyiségűt a másik komponensből, és itt nincsenek problémák a kötési folyamat alatt. Előkészítettem egy kis pohárkát, amiben a színeket fogom kikeverni, és egyenlő részben kiöntöttem a gyantát bele szemre. Aztán pedig hozzáadtam a pigmenteket. Itt a mikaporokból viszonylag nagy mennyiséget használok, mert annak le kell süllyednie, tehát kell, hogy legyen súlya. Ez jelen esetben nagyjából azt jelenti, hogy ezeket a vastagabb fajta fapálcákat használom, és ennek jókora pupocska volt a végén, ahogy láttátok. Az ultramarinból tettem olyan 4,5 cseppet bele, ezzel én egy sötétebb és élénkebb színt akartam elérni. A Smurfből pedig fogalmam sincs, hogy mennyit tettem bele, megmondom őszintén, ott csak a színre mentem. Mivel egy kicsit nagyobb mennyiségű gyanta van ezekben a pohárkákban, így ezeknél a gyengébb színeknél sokszor nehéz számszerűsíteni, hogy mégis mennyi megy bele. Sokkal egyszerűbb szemre dolgozni. Az nekem egy kifejezetten világos szín kellett, hogy legyen, úgyhogy de ezt látjátok a pálcikán is, hogy az áttetszősége az igen magas ennek a színnek. Bármilyen színt használhatok egyébként ehhez a technikához. Szerintem a végeredmény az mindenképpen nagyon látványos. Alaposan kikevertem mindegyik színemet. A mikaporoknál kifejezetten fontos, hogy nagyon alaposan ki legyen keverve, mert különben benne tudnak maradni ilyen kis gumók, amik aztán leülepednek a formának az aljára, és egy kicsit azért el tudják rontani a képet, majd a végén látjátok, hogy egy-kettő azért nekem is becsusszant. Hogyha van bármilyen kérdésetek, vagy szívesen látnátok valamilyen konkrét technikáról videót, akkor bátran írjátok meg a komment szekcióban, és igyekszem csinálni arról is egy videót nektek. Előkészítettem a kis formáimat, egy darab karagasztóval kiszedegettem belőle a szöszöket, amik időközben beleragadnak. Ez egyszerűen óhatatlan, nem tudom ti, hogy vagytok vele, de És hogyha mindezzel meg vagyunk, akkor neki is foghatunk az öntésnek. Én ugye ezzel a világosabbik színnel kezdtem, megpróbálom mindig középre a lehető legegyenletesebben önteni, mert annál szebb lesz ennek a technikának a mintája a végén, minél egyenletesebben sikerül ezt megoldani. Nekem ez esetben annyira nem sikerült, mint azt láthatjátok. A sorrend pedig mindig átlátszó mikapor, átlátszó mikapor. Így tud szépen lesüllyedni az aljára, és így tudja kiadni ezt a repedésszerű mintát.
Tehát én a világos színnel kezdtem, utána ment rá egy adag a kaméleonos mikaporból, aztán a sötétebbik átlátszómból vagy áttetszőmből, utána az arany mikaporból, utána ismét a világosabb áttetszőmből, és ismét az arany mikaporból, majd ismét a sötétebbik áttetszőmből, majd ismét a kaméleon mikaporból, és hát én beletettem a maradék kis világosabb színemet, aztán pedig felhúztam egy kis átlátszóval, hogy beinduljanak ott a folyamatok szépen. Egyébként minél több színt és minél több réteget tesztek bele, annál szebb lesz a végeredmény. Én sokszor lusta vagyok annyi különböző színt kikeverni, illetve kitalálni, hogy mégis mivel mutatna jól. Azért gondolom az jól látszik a felvételből, hogy ez nem egy ördöngősség. Tényleg kezdőknek is nyugodt szívvel ajánlom. Kicsit pepecselős, de szerintem ti, akik ezt a videót nézitek, valószínűleg ez nem fog nektek problémát okozni, ahogy sok esetben nekem se. És hát a végeredmény az magáért beszél. Igen, ott vannak a kis gumóim leülepedve az alján, de ez talán annyit nem ront a képen. Ha tetszett a videó, akkor lájkoljátok be, kövessetek be. Sok sikert kívánok nektek is, és köszönöm a figyelmet. Sziasztok!